Felsőpakonyon október 13-án a Laguna rendezvényházban tartották meg az éves közmeghallgatást, amelynek napirendi témái között szerepelt az a tájékoztató, amelyet az önkormányzat 2020-2021-es évi működéséről, pénzügyi helyzetéről és a folyamatban lévő önkormányzati beruházásokról tartott Nagy János polgármester. Emellett a település fejlesztési elképzelésekről is tájékoztatták a megjelenteket, és persze több közérdeklődésre számot tartó kérdés és információ is elhangzott. Tavaly a Covid miatt elmaradt Felsőpakonyon a közmeghallgatás, így a számos érdeklődő előtt az elmúlt két évet kellett a település vezetőjének értékelnie. Örülöknek, hogy nagyon-nagyon sokan eljöttek, és szinte tele volt a Laguna rendezvényháznak a nagy terme. Három napi rendi pontunk volt, egyrészt egy éves beszámoló az önkormányzatnak az előző időszakáról, a pénzügyi helyzetről, az intézmények működéséről, a megvalósított pályázatokról, illetve fejlesztésekről. A második napi rendi pontunk az a következő éveknek a feladatai, egyfajta településfejlesztési képet szerettem volna a lakosság részére előadni és tájékoztatni őket, harmadik napi rendi pont pedig a kérdések és egyéb közérdekű információk voltak. Tavaly évben 1 milliárd forint felett volt a költségvetési főszegünk, az idejében 889 millió forint a költségvetési főszeg. Az idei évben ugye nagyobb fejlesztésünk, a legnagyobb fejlesztésünk az átadott és nemrég ugye működését elkezdő Babóca bölcsőde volt, amelyhez közel 60 millió forintot tett hozzá saját részből az önkormányzat a saját költségvetésének a terhére. Ezeket ismertettük, illetve azok az összegek hangzottak el, amelyek a Magyar Falu Program, belügyminisztérium pályázatok és egyéb kisebb-nagyobb pályázatok kapcsán befolytak. 2020-as évben 96 millió, a 2021-es évben pedig eddig 75 millió forint volt az összeg, amelyet pályázatok útján sikerült az önkormányzatnak lehívnia. Milyen kérdések merültek fel a lakosság részéről? A lakosság részéről a legfőbb kérdés, amelyre készültünk is, hiszen előtte már láttuk azt, hogy a Facebookon, illetve egyéb portálokon folyik arról szó, hogy az önkormányzat a Sportutca végén egy gazdasági övezetben lévő ingatlannak az eladását kezdte meg. Ennek a folyamata elkezdődött, kijelölte a vevőt. A környező lakosok, illetve a szomszédok részéről aggodalmat keltett az, hogy majdan itt milyen tevékenység fog folyni, hogy esetlegesen itt kamionok, nehéz gépjárművek fognak majd dübörögni, illetve hogy gazdasági tevékenység is zajlik. Megnyugtattam a lakosságot annak tekintetében, hogy az képviselőtestület annak tudatában jelölte ki a vevőt, hogy ott gazdasági tevékenységet nem fog folytatni, az egyéb más tevékenységeknél használt eszközöket, betonkeverőt, kis teherjárművet, 3,5 tonnásat, vagy 9 személyes kis busz, ilyen jellegű járműveket és eszközöket szeretne ott tárolni. Természetesen a képviselőtestület reagálni fog a lakosságnak az aggodalmaira. Meg fogjuk keresni az érintetteket, egyeztetünk velük, és hogyha továbbra is fennállnak ezek az aggodalmak, akkor a képviselőtestület felül fogja vizsgálni a korábbi döntését. A lakosság által megfogalmazott kérdések között az egyetlen tömegközlekedési forma, a vasúti közlekedés is középpontba került. A közmeghallgatásnak évről évre visszatérő témája a vasúti közlekedés, amely ugye az egyetlen közlekedési forma, tömegközlekedési forma innen Felsőpakonyról Budapest irányába. Nagyon-nagyon sokan járnak be, ugye ingáznak itt vannak, de Budapesten dolgoznak, itt laknak életszerűen. Az ő közlekedésük az egyáltalán nem elhanyagolható szempont a település részéről. Többször kezdeményeztünk már egyeztetést a vasúttal, esetlegesen közös projekt létrehozásán, és ennek keretében mondjuk végre egy zárható, fűthető, mosdókkal ellátott váróteremnek a kiépítésére. A jelenlegi információink azok most már teljesen biztosak arról, hiszen kézzelfogható tapasztalataink vannak, hogy a kormány által meghirdetett elővárosi vasútvonalnak a felújítása itt a Budapest-Lajos-Kecskemét vonalon is rövidesen megkezdődik. Természetesen azért ez nem egyik napról a másikra történik, de az biztos, hogy kézzelfogható jelei vannak, felmérték az igényeket, melyik településnek milyen igényei vannak, mit szeretnének, mi lenne szükség a
a lakosság kiszolgálása, az utazó közönségnek a kiszolgálása érdekében. Úgyhogy most jelenleg egy megnyugvó állásponton vagyunk. Várjuk azt a MÁV illetékeseinek a javaslata alapján, hogy a kormány által megkezdett fejlesztés az mit fog majd tartalmazni. Hiszen, hogyha szeretnénk mondjuk egy várótermet létesíteni, de a tervek azok úgy alakulnak, hogy itt Felső-Pakonyon is egy két simpár fog párhuzamosan majd egymás mellett futni, akkor már is bizonytalanná válik, hogy hol helyezhető el majd ez a váróterem. Úgyhogy egyenlőre várjuk azt, hogy a kormánynak a fejlesztése mit tartalmaz, és utána ennek megfelelően fog majd a képviselőtestület a Felső-Pakonyi lakosok érdekében további fejlesztéseket kezdeményezni. Egyéb iránt a korábbi megbeszéléseken már volt szó arról, hogy a MÁV szeretne egy információs táblát elhelyezni, elkészültek ezek a szélfogó vagy eső ellen védő kisebb építmények, de mondom, a nagyobb beruházás az még várat majd magára. Az esetlegesen létrehozandó Felső-Pakon gyár közötti autóbuszjárat, majd a településen belüli gyorshajtás és közlekedési morál is sokakat érdekelt. Korábbi időszakban, egy 6-8 évvel ezelőtt történt már felmérés azzal kapcsolatban, hogy ez a egyéb formában működtetett autóbusz közlekedés, mondjuk legalább gyálig, amely elvinni a lakosokat, hogy ez milyen utasforgalomra számíthat. Volt egy felmérés, ott akkor a statisztikai adatok nem támasztották alá, hogy ez egy vállalkozást, ez egy busznak az üzemeltetését indokoltá tenné, de ez nem jelenti azt, hogy esetlegesen napjainkban nem térhetünk erre vissza. Ha a képviselőtestület támogat ebben, akkor mindenképpen el fogunk indítani, és meg fogjuk nézni ennek a létjogosultságát, és esetlegesen mondjuk kísérleti jelleggel egy 2 hónapos időszakra egy próbajáratot elindítunk, és akkor meglátjuk, hogy ennek milyen utasforgalma lesz majd, és indokolt a továbbiakban. Ha már közlekedésre beszélünk, akkor beszéljünk a gyorshajtásról itt a településen. Engem ugye a rendőrség részéről is részt vettek az illetékesek a közmeghallgatáson. A közmeghallgatás után is beszéltem velük, és kifejtettem itt a közmeghallgatáson is, hogy a korábbi évekkel ellentétben sokkal-sokkal ritkábban látjuk itt a Dabasi rendőrkapitányságnak a trafipaxos autóját, talán ez is segítene a helyzeten. És hát ugye tudom, hogy a lakosság részéről időről időre felvetődik az, hogy bizonyos területeken, bizonyos utcákban, bizonyos közlekedési csomópontokban fekvő rendőröket kellene elhelyezni. Magam is azt vallom, illetve nagyon megoszlik a lakosoknak a véleménye is erről, hiszen éveken keresztül küzdöttünk azért, hogy végre sima úton közlekedjünk, és ne a sár és a kátyú legyen az, amely problémát jelent a közlekedésben. Most meg ugye aszfaltos útjaink vannak, és arról beszélünk, hogy néhány autóversenyző miatt szükséges lenne akadályokat építenünk ezen a végre közlekedhető sima úton, de ha nem változik a közlekedési morál, akkor meg kell ezt is tennünk, meg fogja vizsgálni a képviselőtestület, hogy melyek azok a területek, ahol, és melyek azok az utcakazok, vagy közlekedési csomópontok, ahol indokolt lehet elhelyezése egy-egy fekvőrendőrnek, amelyel lassítani és korlátozni tudjuk majd a forgalmat. Természetesen a közúttal csatlakozó, vagy a közúthoz csatlakozó utakon csak olyan módosításokat és szabályokat vezethetünk be, amelyeket előzetesen a közútkezelővel is egyeztettünk, úgyhogy ezt a részét is meg kell vizsgálnunk, de mert a szakemberek eldöntik, hogy az általunk javasolt helyszínek közül melyek azok, amelyeken megvalósítható a fekvőrendőr.